Hát üdvözlök mindenki! Én Phantom Bence vagyok. És ez egy Minecraft világ. Illetve egy videó. Vagyis a Minecraft sorozat. Szóval arra gondoltam, hogy kezdek egy Minecraft sorozatot, Pocket Edition sorozatot. És akkor most eljött az idő, hogy belevágjak. Szóval első, legfontosabb a gyapjú-szerzés, amiből majd ágyat fogok készíteni. És easy lesz, mert mindig easy lesz, szóval, mert nem túlságosan jó a normálon, de lehet, hogy még meggondolom, hogy inkább mégis normál lesz. De egyenlőre easy maradok. Szóval, az első tevékenykedéseinkhez még hozzátartozik a kajaszerzés, amit én most teszek. Bár azt lehet, hogy inkább majd karddal tudom. Hát milyen gyors. Mondjuk itt várja. Hogy meghalljon. De nem baj, újra spawnol. A lakhelyén vagy valahol. Ott már látok is egy nagy lávatavat. Amikor? Na, szemem láttára széttört. Nem is voltam hozzá. Jó. Nem akarom, hogy felgyújjon az erdő. Úgyhogy nem megyek oda. És akkor el is kezdem vágni a fát. Jó. Szerintem nyírfából lesz a barkácsasztal, meg ezek nyírfából lesznek. És a többi építőelem, meg minden, az rendes fából lesz, hogy azért hasznosítsunk mindent. Jó. Addig nem eszem, amíg meg nem sütöm, szóval nagyon számítsatok erre. Jó, ide. Akkor ezt felaprítottam, szeretném. Igen. Először is. Igen. És meg gyorsan követ kell szerezzek. Majd aztán szenet is. De egyenlőre elég a kő. Ez lesz az én kis kőbányom. Egyen lejjebb. Jó. Akkor most az lesz a teendőm, hogy kijövök, kemence, leteszem a 6 húst, és ezzel a fával ki is égetem. Meg egy új csákán is jól jöhet. Jó. Na. Gyorsan találtam szenet. Gyorsan felviszem, hogy ne a fa égjen, akkor már a szén nálam. Tudom, hogy 2 bőven sok erre, de nem baj. Nem tudtam, hogy ennyit volt ez a steak. Minden esetre jó. Nem gond, csak fura. Nézzük csak.
És ebben a sorozatban nem lesz olyan, hogy ott hagyok valamit. Legalábbis így tervezem, hogy ne legyen. Zombit nem akarok. Miért már? Azért. Na, szóval. Ezt is el kell venni. Jó. Akkor így lesz a felépítője fele. És itt lesz erre fele a bánya. Kamerában. Így erre. Akkor az ágyamat meg ezeket leviszem oda, mert ott lesz az egytudok helyen. Ezt ide gyorsan készítek ajtót. És akkor kialakítom ennek ugyanak bejönni a szörnyek. Bár nem lesz idejük, mert ahogy este lesz. De azért nem csinálom. Jó. Jó. Mondtam már, hogy jó. Ez nem jó. Most már jó. Ebből. Jucs, jökkelnek a életedet. És akkor leteszem még az ágyat. És akkor egy kicsit termelem a követ. Már nagyon kelleni fog a házam építésére. Ugyanis kőben lesz a padló. És én egy egész jó házat szeretnék csinálni. De ahhoz majd fa is kelleni fog. Addig beszélek valami szép témáról. Szóval, ez a sorozat gondolom, hogy 5 rész. 5 részes? 50 részes lesz, de lehet, hogy több, nem tudom. Minden esetre majd meglátom. Lehet, hogy 100, vagy nem tudom. Ez majd ki fog derülni. Addig is élvezzük, és ne azon gondolkodjunk, hogy hány részes lesz. Jó? Kicsit sötét. Nyugodtan ide spónolhat egy szörny, de szerintem inkább ne tegye. Itt felásom magamat. Prima. Oké. És amúgy szerintem majd fogok építeni kőből várat is. Jó. Nekem bejön. Nem ilyen rendes kőből, hanem stone brickből. Na jó. Ezt a párat még itt kiszedem a facsákányommal. Mi van odakint? Esteledik. Szóval aludjunk is.
Az este itt ebben a Minecraft világban 8 perc, ha jól tudom. És megnézem, hogy kint van-e valaki kőkarddal. Szeretnék mondjuk egy pókot. Addig amúgy fel is fedezem a tájat. Ó, itt egy jó kis bányácska, úgy látom. Majd eljövök ide is, de először is szervezek. Ó, itt is van. Szóval először szervezek gyapjút, mert meg a szőnyeget is csinálni. Ez együttésre meghalt, ez jó. Ez tetszett. Ennek örültem. Itt is volt szén, de azt kivételesen ott hagyom, mert nem akarok itt azzal foglalatoskodni, hogy meglátok egy ilyet, mert azért annyira nincsen hiányom belőlük, ahogy bányából sincs errefele, úgy látom. Na de szerintem ez a rész ennyi lett volna, szerintem nem kell hosszabb legyen egy rész, mint mit tudom én, 10-12 perc. Az egy túlélő sorozatos résznek tökéletesen megfelel, max még annyit csinálok, hogy kraftolok egy új csákányt. Kész az új csákánytom. És szerintem ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, iratkozzatok fel, lájkoljatok, és ha kérdésetek van, természetesen írjátok meg kommentbe. Még falok egyet, mielőtt még elmegyek. És sziasztok!